Idén a Huawei az okosóra kínálatát alaposan megújította, a Watch 4 és a Watch 4 Pro mellé kihozták a múlt héten tesztelt Watch Ultimate-et azoknak, akik a luxus kedvelik, de itt nem álltak meg, ezért is van a mai videó. A GT4 októberben érkezett meg a kínálatba, egyből 2 méretben is, hozzám ez a 46 mm-es átmérőjű acélváltozat jutott el, egy igazi férfias kialakítással, de létezik egy 41 mm-es kisebb változat is, ami kecsesebb dizájn kapott és a nőket célozzák vele. Stílus változatból tehát többféle van, árazását tekintve pedig 100 és 150 ezer között kaphatók a stílustól függően, szóval elég jó árérték arányt feltételez. De gondolom nem arra vagytok kíváncsiak, hogy hogyan néznek ki és mennyibe kerülnek, hanem hogy milyen lett a GT4. Ez a videóból pedig kiderül, én Renátó vagyok, a videó pedig kezdődik. Szóval a 46 mm-es teljesen acél változat az így néz ki, mat felülete van, a szíj kvázi integrálva van a tokba, ezt a dizájnt így alkották meg, és érdekes az is, hogy a 46 mm-es változatnak ilyen szögletes tokja van, ez egy kicsit feldobja ahhoz képest, mint hogyha csak egy sima körforma lenne. Egyébként tetszetős, szép a kidolgozás és az anyaghasználat is remek, mondjuk ez a dizájn a legkevésbé sportos variáns, én nem tudom elképzelni, hogy ebben például fut valaki. Nekem pont ez a kivitel tetszik a legkevésbé, a zöld és a fekete az viszont szerintem baromira jól néznek ki, hát nagyon királyak, de hát ugye nyilván ízlések és pofonok. Vízállóság tekintetében 5 atmoszférát tudnak, tehát úszni még lehet bennük, de búvárkodni már nem igazán érdemes. Van benne mikrofon és hangszóró is, így telefonhívásokat is tudunk vele kezelni, meglepően jó minőségben, viszont nincsen eSIM támogatás, szóval csak a telefonunk Bluetooth hatósugarában tudjuk telefonálásra használni. Az óra mellé a csomagban kapunk még pár szemet a szíjhoz, ezek szerszám nélkül cserélhetők, mert mindegyik szemen van egy kis pöcök, amivel ki lehet őket pattintani a helyéről. A csomagban van még egy töltőfej is, ami Qi szabvánnyal dolgozik. Ja, meg egy kis kézikönyv is van, ami gyakorlatilag annyit mutat, hogy kapcsold be és töltsd le a Huawei alkalmazást. Kösz a tippet, a többi papír az pedig üres, érdekes. De így is teszek, így kell kezdeni a használatot. iOS-en az App Store-ból letölthető a Huawei egészség app, az appon belül a jobb felső sarokban eszközhozzáadás, az órát be kell kapcsolni, és meg is jelenik az eszközök között, a párosítás pikpak meg is van. Androidosoknál annyi plusz macera van, hogy a Play Store-ban nincs bent a Huawei egészség app, a telepítőjét a Huawei oldaláról kell külön letölteni. Nos, nézzük meg közelebbről az órát. Először is a kijelzőt. A 46 mm-es modellnél 1,43 hüvelykes AMOLED kijelzőről van szó, 466x466 pixeles felbontással, ami remek, éles képet tesz lehetővé, és a fényerő automatikus, jól működik, napfényben is jól leolvasható. A grafikák, a szövegek jól néznek ki, élesek, szépek a színei, remek ez a kijelző, és természetesen van mindig bekapcsolt kijelző is. Engem egyedül ez a vastag kijelzőkáva zavar, de ezt úgy egészen jól meg tudtam szokni, hogy egy sötét óraszámlapot választottam. Hogyha már óraszámlapok, többféle variáció van az órán, illetve rengetegféle az appban. Sok ezek közül fizetős, de az ingyenes szekcióban is találunk egy rakat variációt, és ezek innen feltelepíthetők az órára. A 41 mm-es változat 1,32 hüvelykes képátlót kapott, ugyanazzal a felbontással, szóval a kép élessége ott még komolyabb is. Az operációs rendszer a Harmony OS, abból is a 4.0, már ismerős lehet, hogyha használtál mostanában Huawei okosórát. A kezelése szerintem pofon egyszerű és magától értetődő. A kezdőképernyőn lefelé legyintve a vezérlőközpont jön be, itt pár gyors gomb és eszköz érhető el. Lentről felfelé suhintva az értesítéseket érjük el, egyébként a korona tekerésével is lehet görgetni, hogyha úgy jobban tetszik. Az értesítésekről azt kell tudni, hogy iOS alatt nincsen rájuk reakció lehetőség,
csak látod és törölni lehet őket, míg Androidon az üzenetküldő appoknál be lehet állítani előre pár gyors üzenetet, amit válaszként el lehet küldeni az óráról. További limitáció sajnos, hogy a wallet, a pénztárca, az sajnos nálunk nem működik, így mobil fizetésre az óra nem használható. A kezdőképernyőn jobbra vagy balra suhintva a widgetek érhetők el, ezek személyre szabhatóak, gyakorlatilag azt pakolsz ide ki, amit szeretnél. A beállítások is jól átláthatók, a már említett widgetek, a kijelző, a hangok és a rezgések, edzésbeállítások, rendszerfrissítés, ez mind magától értetődő. A le gomb az az alsó gombat jelenti, ez ugyanis egy programozható gomb, gyakorlatilag az óra szinte összes funkciója ráprogramozható, és az alsó gomb megnyomására azt a funkciót indítja. A tekerhető korona a fő gomb, ezzel lehet az órát kibekapcsolni, valamint a menüt elérni, vagy görgetni és nagyítani vagy kicsinyíteni. Szerintem a használat az pofon egyszerű. Nézzük a Huawei egészség alkalmazást. Ebben az appban kezelhető maga az eszköz, a már bemutatott óraszámlapcsere, valamint a készülékbeállítások is innen kezelhetők. Limitáció az van, iOS-en nincsen beleépítve az App Gallery, így nem lehet alkalmazásokat telepíteni az órára, valamint zenéket másolni rá. Az App Gallery a webes App Gallery felülettel némiképpen helyettesíthető egy kis mókolással, de androidosoknál viszont sima ügy, androidos telefonról ugyanis innen feltelepíthetők az alkalmazások az órára. Az edzésfülön edzésterveket kapunk, valamint nyomon követhetjük az edzéseinket. A GT4-ben már az új TrueScene 5.5 Plus szenzorrendszer dolgozik, valamint van GNSS is, így az edzés eredményeinket, a megtett utat pontosabban kijelzi, mint a korábbiak. Az órán egyébként van egy kalóriaszámító funkció is, ez kiszámolja az elégetett kalóriákat, viszont ugye manuálisan meg kell adnod az összes étkezésed, hogy a bevitelt is ki tudja számolni. Hát, az biztos, hogy el lehet vele szórakozni. Edzésfigyelésből egyébként egy rakat van, és mindegyikhez van külön beállítás is a pontosabb eredmény érdekében, például ugye az úszásnál például be lehet állítani a medencehozt, stb. Az egészségmenü pedig a fő lényeg szerintem, itt láthatóak az egészségügyi adatok, amiket az óra mért. Folyamatosan is tudja figyelni a pulzust, a stresszterhelést, a véroxigén szintet és a bőrhőmérsékletet, valamint van alvásfigyelő funkció is, ami pedig kielemzi az alvásminőséget. Az alvásfigyelésnél én abszolút pontosnak láttam azt, amiket érzékelt, amikor éjjel felébredtem, azt is egyből ébrenlétnek számolta, szóval ez jónak tűnik. Az üzemidő az meg aztán még jobbnak tűnik. A 14 napos üzemidőt ígéri a gyártó, hogyha kikapcsoljuk az egészségfigyelést és a szenzorokat, a kisebb modell esetén pedig egy 1 hetes üzemidőt adnak meg. Szenzorokat bekapcsolva a nagyobbnál 8, a kisebbnél 4 napos üzemidőt ígérnek, ami még mindig fenomenális, hogyha összehasonlítjuk mondjuk a sima Apple Watch-sel, amit naponta kell tölteni, de a Samsungok se jobbak 1-2 napnál. Nálam minden funkciót bekapcsolva, plusz Always On Display-jel körülbelül ilyen 4-5 napot tudott, ami azért igazán kényelmessel teszi a használatot, és sokkal jobb a legtöbb konkurensnél. A töltés is nagyon egyszerű, csípszabványú dokkolóval lehet feltölteni, szóval kompatibilis szinte az összes vezeték nélküli töltővel. Szóval, hogyha összegezni akarom ezt az órát, akkor azt tudom mondani, hogy remek a design és a kidolgozás, remek az üzemidő, remek a kijelző és nagyon egyszerű használhatóság jellemzi. Hátrányai is vannak, nincsen mobilfizetés, nincs eSIM lehetőség, nincs Wi-Fi, és a Google hiánya miatt azért vannak limitációk, lásd, iOS-ről nem lehet appokat telepíteni rá, Androidon pedig nincsen benne az alkalmazás a Play Store-ban, és ugye nincsenek Google alkalmazások. Árban 100-110 ezer körül van a modellek többsége, itt külön kiemelném a zöld és a fekete színt, amik szerintem eszméletlen jól néznek ki, 140 ezer a nálam levő acél, és 150 ezer a rozsdamentes acél női. Nos, hogyha ez a 140 ezeres nem is, de a 100 ezer körüli modellek szerintem remek vételek, még így Google szolgáltatások nélkül is. Ha csak egy simán jó okosórát keresel egészség és sportfigyelésre, és nem szeretnéd 1-2 naponta töltögetni, valamint tetszik a dizájnja is, akkor szerintem ez egy igencsak jó opció lehet ezzel az árazással. Hogyha esetleg érdekelne, a leírásba betettem a terméklinkeket.
Ti mit gondoltok a Watch GT4-ről? Vennétek ilyet? Vagy mi az, ami nem tetszik benne? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkold és iratkozz fel a csatornámra, hogyha érdekel a tech. Köszönöm még egyszer is, legyen szép a napotok, sziasztok!